Ha felkészültél, érintsd meg a zöld gombot. Figyeld a zöld lámpákat a dobozokon a helyes alkatrész kivételéhez. Helyezd bele a házat az ülékbe. Kiváló! Ez nem sikerült, próbáld újra. Nagyon jó! Helyezd be az RFID modult a házba. Figyeld a zöld lámpákat a dobozokon a helyes alkatrész kivételéhez. Jól csináltad! Kiváló! Helyezd a fedelet a házra. Vegyél ki egy csavart és helyezd a csavarozó hegyére. Hajtsd be az első csavart a csavarozóval. Gratulálok! Hajtsd be a második csavart. Jól csináltad! Hajtsd be a harmadik csavart. Hajtsd be az utolsó csavart. Ez az!